Hogyha egy fél évvel ezelőtt lett volna ez valószínű, hogy nem ezzel kezdem, de az elmúlt időszakban azt mondom, hogy annyi, és azt is ki kell mondani, hogy negatív tendencia indult el nem csak a gyümölcsészettel, hanem az egész, tehát a környezetünk pusztulása terén, hogy úgy gondolom, hogy most már kevés csak magáról a gyümölcsészetről beszélni. Hiszen, hogyha most megnézzük Európát, azt látjuk, hogy Európát két óriási probléma fenyegeti. Az egyik a morális összeomlás, a másik a környezetnek az összeomlása. Ugye a morális összeomlásnak a következménye a mostani menekültek, stb. Erre mi nekünk sok lehetőségünk, sokat ezzel kapcsolatban nem tehetünk. Viszont a környezetnek az összeomlása, ami gyakorlatilag az intenzív növényvédelem, ugye most már küszöbön áll a kanadai-amerikai szabadkereskedelmi egyezmény, és egy csomó olyan dolog, ami valószínű, hogy rövid időn belül radikális változásokat okoz, és nem kizárt, hogy egyes területeknek, például, hogyha a génmanipuláció szabaddá válik, egyes területek természeti adottságainak is gyakorlatilag az összeomlásához vezet. Tehát az, hogy most már a gyümölcsfákat, vagy egyáltalán egy magyar örökséget próbálunk megóvni, az önmagában valószínű, hogy kevés lesz az üdvösséghez. De a környezetnek az összeomlásával kapcsolatban azért néhány gondolatot szeretnék megosztani veletek. 2015-ben nem tudom, hogy ez valaki előtt nyilvános, de például egy amerikai egyetem elkezdte vizsgálni azokat a területeket, ahol először a génmanipulált termesztési rendszereket elkezdték alkalmazni, és kiderült, hogy az ottani területek, különösen a felszíni vizek, 700-1600-szoros otta-glifozát tartalmat engedetnek. Egyes betegségi ráták 20 év alatt 50-szeresére nőttek, és gyakorlatilag azt prognosztizálták, hogy a születendők újszülöttek 30-50%-a is fogyatékosan jöhet a világra, akár 20-30-50 éven belül. Tehát ezt nyilván nem lehetett konkrétan megmondani, de ezek már le vannak írva, és amikor az éppen aktuális génmanipulátor a vizsgálatot láttam, a saját tudósaival megrendelt egy másik vizsgálatot, akkor azok csak annyit voltak hajlandók elismerni, hogy nincsen kellően igazolva. Tehát ami még aggasztóbb, mint az előző. De állítólag Észak-Európának egyes részein is lokálisan például betiltották a glifozát tartalmú szereket, mert a felszíni vizek olyan vegyszertartalommal rendelkeznek már, hogy nem lehet öntözni, mert egyes csíranövényeket elpusztít. És éppen most tegnap előtt hallottam, hogy úgy volt, eddig legalábbis úgy volt, hogy 2017. december 31-ével például ezeket a hatóanyagokat, tehát a glifozát tartalmú hatóanyagokat betiltják, amit egy évvel meghosszabbítottak, tehát feltehetően a multinak úgy látszik, hogy még maradt annyi raktáron, és ez raktáron nyilván nem maradhat, mert ez a gazdaságosságot rontja, tehát még egy további egy évig szennyezhetjük bele a környezetünket. Gyakorlatilag mindenütt ott van, és úgy működik, mint egy időzített bomba, nem tudjuk a hatását. Nem csak ennek nem tudjuk a hatását, gyakorlatilag egyetlen vegyszernek nem tudjuk a hatását. Valószínű, ami forgalomban van, hiszen nem az a probléma, hogy esetleg egy tüneti hatást okoz, hanem a legnagyobb probléma az, hogy nem tudjuk, hogy a második utód nemzedékre milyen hatást fejt ki. Én 1980-ban erdészeti kultúrákban teszteltem a nagy növényvédő cégeknek a termékeit.
Tehát gondolok itt a Monsanto-tól kezdve a Bayernig, tehát Amerika, Japán, Franciaország és a többi nagy cégnek a termékei, amik léteztek. Rengetegszert kipróbáltunk különböző dolgokra, tehát rovarokra, vagy éppen gyomírtót, stb. Ennek mostanra már csak egy nagyon kis töredéke az, ami forgalomban van, és amennyire én tájékozódtam, egyetlen egy darabot nem azért szüntettek be, mert nem volt hatásos. Nem lett volna hatásos, nyilván nem is kerül forgalomba, vagy kísérleti forgalomba se kerül. Ez mindig azért került. Aztán parkolópályára azért vették ki a forgalomból, mert megállapították, hogy káros vagy az embernek, vagy bárminek, és nyilván addig kellett kivonni a forgalomból, mielőtt ez bizonyítható. Hiszen akkor abban a pillanatban, amikor ezt be lehet bizonyítani, attól kezdve perelni lehet nagy vegyszergyártókat. Tehát úgy gondolom, hogy óriási problémák elé nézünk, és alapvető érdekünk, hogy valamilyen szinten egy vegyszer, tehát ezeknek a vegyszereknek a minimalizálásával próbáljunk egyfajta önfenntartó rendszert a saját gazdaságunkba, a saját környezetünkbe fenntartani, létrehozni. Hogyha ezt már létrehozzuk, akkor viszont már nagyon fontos az, hogy lehetőleg ezek akár gyümölcs fajtákba, vagy bármi egyébben azok legyenek, aminek ott hagyományosan voltak hagyományai. Ugyanis egyrészt ugye jönnek a globalizáción keresztül azok a most már szinte kivéthetetlen hatások, amik teljes egészében, hogyha megnézzük akár az ország közepét, ezeket a hagyományokat eltörlik. A másik rész az, hogy egy óriási pusztításnak vagyunk a tanúi. Hogyha ezt az óriási pusztítást számokba akarom érzékeltetni, akkor például nagyon tanulságos az, hogy 1895-ben volt az utolsó nagy, úgymond, monarchiának az utolsó nagy statisztikai számvetése, ahol a monarchiának az emberei, tehát kiszálltak az egyes falvakba, és gyakorlatilag felleltároztak mindent. Ez szinte hihetetlen, de olyan precízen megcsinálták, számos állattól kezdve, a gyümölcsfákat is, és ezt jól tették, hogy megtették, hiszen onnét tudjuk, hogy például akár a belső Göcsejben vagy az őrségben mennyi gyümölcsfa volt, lebontva palma, kötte, cseresznye, szilva, meg karaszfas, olyan, ami létezik. És 2011 és 2013 között egyébként a halálszenedőről kincsek. Hamarosan érkezik ő is ennek az egésznek benne volt ebbe a felmérő csoportba egy 1,5 tucat lelkes ember, a tőrségnek felmérte az összes gyümölcsfáját. Régi magyar fajtákat. Kiderült, hogy az akkori 100 fából már 5 sem él. Amikor én 1980-as évek közepén először elkezdtem kutatni a Göcsejbe, és szintén csináltam ilyen felméréseket, természetesen nem az egész Göcsejbe, csak kisebb területeken. 25 év múlva visszamentem ugyanazokra a területekre. 25 év alatt a Göcsej elveszítette ezeknek a régi fajtáknak több mint a felét. Fajta számba is, darabszámba is. Úgyhogy most már meg sem tudom becsülni azt, hogy a gyűjteményemben hány fa lehet az, aminek most már csak ott van az utolsó példánya és írmondója nincs. Mert ugye 2 óriási probléma van. Az egyik az, hogy elveszítjük a fákat, de most arra még ennél is nagyobb problémának látom, hogy elmennek közülünk azok az emberek, akik ebből a régi időből bármit is tudtak. Tehát most már egyes területeken nem tudok kutatni, mert
10 fából 9-nek nem tudják a nevét. Nem tudják, hogy mire használták, legfeljebb azt tudják, hogy téli alma vagy nyári alma. Azt szerint, hogy esetleg emlékszik rá, hogy mikor érett. És ezzel gyakorlatilag a tudás ki is merült. És mostanra oda jutottunk, hogy az egész Kárpát-medence magyarságát nézzük, elveszítettük az első néprajzi tájunkat, hagyományaival, mindennel együtt. Tehát jelenleg a hetés az én kutatásaim és illetve az én nézetem szerint mostanra hírmondó nélkül elpusztult. Azt látjuk, hogy hetésnek vannak ilyen mesés projektjei, de ez már a pénzről szól és nem a hagyományról. Gyakorlatilag hagyományai nincsenek hetésnek, mert nincsenek emberek. Tehát amikor ezt az értéktár, tehát ez az értéktár, az még azelőtt volt mindezt, ezeket az értéktár dolgokat belezették volna. Sajnos azt látom, hogy ez is egy kicsit kezd amortizálódni. De mostanra ez teljesen elveszett. Tehát, és hogy mennyire elveszett, az megint csak próbálom egy saját példámmal értékeltetni. Az Újfehértói Gémban 2 évvel ezelőtt próbált szervezni egy aprómaggyűjtést, és felkért, hogy szervezzem meg hetésbe ezt. És én megszerveztem, aztán a Gémbanknak lejött egy nagy stábja. Ők is keresték, aztán én mindig utána 1-1,5 évig kerestem, aztán abba hagytam. Egyetlen egy szemmagot nem találtam. Tehát se egy káposzta, se egy bab, egy borsó, vagy bármi, ami a régi időkből még fönnmaradott volna. Egy fajtának egy szeme. Semmi nem maradt. És azt szoktam mondani, hogy ha már egy mag sem maradt, akkor nem lehet mit vetni. Pedig hetés a Göcsejnél is sokkal gazdagabb volt. És azt gondolom, hogy ha megnézzük akár ezt a térséget, akár ennek a térségnek a gyümölcs kultúráját, ha ezt elkezdtük volna évtizedekkel ezelőtt, egy Európában egyedülálló gazdasággal találkoztunk volna. Most is azzal találkozhatunk, de lehet, hogy egy nagyságrenddel már kevesebb, viszont Európa más részein is éppen úgy fogy ez a hagyomány. Legfeljebb fogynak a régi gyümölcsfajták, minden fogy, ami a régi időkben jó volt. Ezzel kapcsolatban egyébként megint csak egy nagyon tanulságos dolog, hogy én most egy jó 7-8 hónapja csináltam egy leltárt a Göcsejnek a körtéiből. Tehát most írtam meg a Göcsej régi körtefajtáinak a homológiáját, és ezzel kapcsolatban megjelent a könyv. 207 olyan fotó volt, amit tudott használni a nyomra, tehát 207 göcsei körtefajtát tudtam bemutatni. Ez egyébként a könyv az maga az több szerzőnek az együttes, de én egy vagyok a sok közül, de a homológiáját én írtam. A gyűjteményemben összesen több mint 400 régi göcsei fajta van, tehát én azért sokkal előbb kezdtem ezt a gyűjtést. Gondoljunk csak bele, tehát akkor még volt 400, tehát a gyűjteményben még most is van 400. Ha most kezdenénk el, már valószínű, hogy csak 200 körüli fajtát találnánk, és úgy néz ki, hogy talán 50-nek, 100-nak, ha szerencsénk van, akkor meg tudnánk még a nevét. Tehát néhány évtized, és szinte teljesen elveszik. Tehát mindig azt mondják, hogy 24. órában vagyunk, nem a 24. órában vagyunk, már rég túl vagyunk a 24. órán. Gyakorlatilag mostanra már csak egyre kevesebb lehetőségünk van, hogy ezt a töredéket megőrizzük. És miért fontos ez? És ez megint nagyon tanulságos. Hát ezek a régi fajták, ezek egy évezred, de nem is egy évezred, hanem annál sokkal régebbi időktől fogva a régi embereknek a szelektálásának, a tudásának az eredménye. Hiszen mindig a jobbat tartotta meg. Mindig azt tartotta meg, amit nem vitt el a levéltető, nem vitt el a különböző kórságok, gombabetegség,
vírus meg egyéb. Tehát a rezisztencia megtartotta azt, ami mert nagyon jó volt a termés biztonsága. Minden éven, vagy csak nem minden éven termett. Ami nagyon hosszú ideig eltartható volt, esetleg bírta a fagyokat. Még idén tavasszal találtam a böcsei tanyáiban, tehát a pusztuló tanyái között egy olyan körtefajtát, ami valami miatt, tehát a vadak nem találtak rá, vagy nem mentek oda, vagy lehet, hogy annyira kemény volt, hogy még nekik se ízlett, hogy április közepén ott volt még több 10 kiló körte a fa alatt, ami nem volt elrohadva. Hogy mennyi lehetett a fán, azt megbecsülni se lehetett, de nagy tanulságos, hogy 12 fok, mínusz 11-12 fok volt a leghidegebb, és kibírta a falat, és nem volt hó a bücsejből abban az időszakban. Tehát a fagyot is kibírta. Valamire jó volt. Hát ennek a vidéknek, de a Duna részen is, ahol én vagyok, tehát az egészben a szalmatókör gyümölcsei, a szilva és a körte, különösen a körte. Ugye kiderült, hogy ha nem vágjuk szeletekre a gyümölcsöt, hanem egészbe asszaljuk, akkor az ásványi anyagok, tápanyagok nagy részét megőrzi. És nem véletlen, hogy ha visszamegyünk egy kicsit az időbe, 1890-es évek elején, amikor Bönczi elkezd kutatni a Göcsejbe, és megkezdi a Bölcsej című írásának, könyvének az előkészítését, az előkészületeit, akkor az első útja után meglepetéssel írja, hogy talál a Göcsejbe olyan településeket, amelyeknek szinte kizárólagos tápláléka csak a gyümölcs. Táplálékos. És ugye ez azt jelenti, hogy gyümölcsök is meg lehetett, föl lehetett maradni. De nyilván ezek a göcsei embereknek a gyümölcsös kertjében én még fölmértem az utolsó pusztuló gyümölcsös kerteket, ha nem is a teljes pompájukba, de részleteiben azért lehetett ráutalni. Ott volt 30-40-50 fa, vagy még több fa, abból volt csak egyébként egyforma, amiből pálinkát meg ecetet készít. És ha megint megnézzük a Göcsejnek a pálinka kultúráját, magára valamit adó gazdák, az törekedett, hogy lehetőleg olyan körtefajtából készítse a pálinkáját, ami másnak nincs. Vagy legalábbis, amiből más nem készít, hiszen mindenkinek fontos volt, hogy lehetőleg az ő pálinkája legyen a legjobb, legalább ezt magának elmondhassa, hogy mekkora gazdagsága volt ennek, és hát 108 fajta körtéből főzte meg pálinkát különböző apró göcsei, szötkosorú körtefajtákból. Tehát egy olyan gazdagságnak vagyunk a birtoklói, vagy mondhatnám azt is, hogy vitorlói, ami példanélküli nem csak Európában, hanem az egész világon. Mert olyan területet senki nem tud nekem mutatni a világon, ahol egy göcsei területen a régi időkből 400 körtefajta van. És ugye ez még nem fikció, ez nem írás, ez még egyelőre megvan, ez még itt vannak a bizonyítékok, tehát még élnek a fák. De ezeket csak úgy lehet megtartanunk, hogyha ezt elkezdjük használni, ezt elkezdjük oltani, megtanulunk oltani, és elkezdjük ezeket a régi gyümölcsfajtákat újra hasznosítani, lehetőleg vegyszer nélkül, metszés nélkül, úgy, ahogy a régiek tették. Mert ugye az utóbbi időben sok tudós emberre volt ezzel kapcsolatban vitám, azt mondja mindenki, hogy hát megváltozott a világ, megváltozott a környezet, itt bejöttek különböző károsítók, kórokozók, ezt nem lehet most már vegyszer nélkül megcsinálni. Itt igenis szükség van a modern technológiákra. Ezzel kapcsolatban én csak azt tudom mondani, hogy az én gyűjteményemben jelenleg 3000 fajtánál több régi magyar gyümölcsfajta van. És én nem használok vegyszert, és nem használok nagyszórót.
és élnek, és működnek, és még amiatt, hogy nem volt vegyszerezve, egy sem ment tönkre. Tehát nem igaz, hogyha ezt az egészet egy természetes harmóniát tudunk alakítani, akkor ez éppen úgy működik, mint a régi időben. És ami pedig az időjárásnak a szélsőségeit illeti, hát én nagyon remélem, hogy olyan szélsőségek nem lesznek, mint akár csak 200 év, az 1700-as években, amit például a második jégkorszaknak is mondták a Kárpát-medence korászai, amikor a Kárpát-medence szövegek jelentős része kifagyott, és ugye Balaton csak nem kiszáradt, olyan asszályos időszakok is voltak, és nagyon kevés forrás van, gyakorlatilag szinte nincs forrás arra nézve, hogy a gyümölcsfák elpusztultak volna. Erdővel kapcsolatban igen, gyümölcsfákkal kapcsolatban nem. És én úgy gondolom, hogy ha ezeket a régi dolgokat próbáljuk elvenni a régiektől, ugyanúgy, ahogy azok csinálták, akkor ez megtartható és fenntartható. És ha még hozzáveszünk a gasztronómiánkat is, az aszalványt, a gyümölcsét, a pálinkát és minden egyebet, akkor még van lehetőségünk, de csak addig van lehetőségünk, amíg ezek a fák érnek, és legalább ez a tudás a morzsáiba is, de fönnmarad. Mert az idő fogy, és sajnos az a tapasztalatom, hogy az ország a Kárpát-medence egyes területein már semmi nincsen. Itt mi még gazdagok vagyunk ezeknek a régi időknek a hagyományaiban, de itt is bizony nagyon gyorsan fogy, és ahogy ezek elmúlnak, gyakorlatilag még ha nem tudjuk mielőbb ezt valamilyen módon megőrizni, akkor ez teljes egészében hírmondó nélkül el fog veszni. És azért is el fog veszni, hogy nyilván tehát ki kell alakítani valami új struktúrát, valami új lehetőséget, hiszen amit évszázadokon keresztül, akik ezt megőrizték, a magyar parasztot, az gyakorlatilag, ha megnézzük az elmúlt 50-60 évet, ugye először Rákosi, aztán utána jött a szocializmus, de aztán nem kellett. 90 után én azt látom, hogy éppen úgy ellenségként kezelték a magyar parasztot, és mostanra gyakorlatilag az utolsót is kipusztították. Tehát a vidék, mint olyan, a vidéknek az a rétege, aki ezt a hagyományt meg tudta volna tartani, aki ezt tovább tudta volna vinni, az elveszett, azt elpusztult, helyesebben elpusztították, hiszen ha most megnézzük a környezetünket, vagy a mindennapjainkat, akkor azt látjuk, hogy mostanra napjainkra is, vagy egy tucat hivatal az arra van kitalálva, hogy itt a vidéki egyszerű embert ezt lehetőleg elpusztítsa, lehetőleg minél tökéletesebben és hírmondó nélkül. Nem mondom, hogy rosszul dolgoznak, szóval, de valamit ki kell találni, és ezzel kapcsolatban például a gyümölcsészet terén, amikor én először ezzel elkezdtem foglalkozni, és azzal kellett szembesülnöm, hogy például az 1500-as években már voltak nekünk nagy kertjeink, nem gyűjteményeink, de nagy gyümölcsös kertjeink. És aztán, hogyha végigmegyünk az 1500 utáni időkben, ez folyamatosan mindig ott volt, és folyamatosan mindig tönkrement. És azt hiszem, hogy nincs még egy ország Európában, aki elmondhatja magáról azt, hogy egyetlen nagy gyűjteménye, egyetlen nagy kertje 100 évnél tovább nem maradt meg, és ez sose a külső ellenség, mindig önmaga tette tönkre. És például, hogy ez a gyümölcsészetnek ez a gazdagsága megmaradjon, ezért próbáltam létrehozni a tündérkerteket, ami több mint egy évtizedig úgy működött, hogy aki az adott területen összegyűjtötte a régi fajtáit, elküldte az oltóágat, akkor visszaadtam neki a csemetét, és ki azok a közösségek meg tudták csinálni a saját kis génbankjukat.
Ugye ennek köszönhető ez a 3000, több mint 3000 régi fajta, hiszen Bukovinától az őrvidékig mindenütt gyűjtöttek, és nem csak én gyűjtöttem, hanem azok az emberek, akik ezeket a dolgokat a szívükön viselik. Tehát, sőt, én mindig oda mentem az egész Kárpát-medencébe, csak ott kezdtem el gyűjteni, ahol találtam olyan embert, vagy olyan közösséget, akit alkalmasnak véltem, hogy ezt az egész hagyományt tovább vigye és megőrizze a saját számára. És hát végül is azt hiszem, hogy ez nagyon jól működött, hiszen most arra már mintegy 150 ilyen közösség van az egész Kárpát-medencében. De hát nyilván ez a 150 közösség a problémát nem oldja meg. Az lenne jó, hogyha már az iskolában a gyerekek nem filmesztétikát, hanem ottani meg azokat a dolgokat tanulnák, ami a mindennapokhoz szükséges, mert valószínű, hogy mondjuk az én környezetemben, vagy itt is azért sokkal kevesebb ember látja, használt, hogy tanul. Attól függetlenül, hogy elismerem, hogy nagyon hasznos, mondjuk filmesztétikát, vagy bármi egyebet, mint hogyha megtanulsok, de mégiscsak hasznosabb lenne, hogyha megtanulná azokat a dolgokat, ami a mindennapi életben elengedhetetlenül szükséges. Úgyhogy én azt kérem mindenkitől, hogy próbálja megőrizni ezeket a töredékeket legalább, amit még az öregapáink, apáink után még ránk maradt. Ha ennek a töredékét sikerül megőrizni, akkor még, ahogy Berecki mondta, még mindig az Isten legszebb gyümölcsös kertjévé tehetjük a Kárpát-medencét. De aki múltját elveszíti, annak jövője nem lesz. Köszönöm. Esetleg, ha valakinek kérdése vagy bármi van, akkor nagyon szívesen tudok válaszolok. Igen, szeretném kérdezni, még a tündérkertekről egy kis tájékoztatót a Dürrennel lehetne, amit említett, hogy elindul ilyen kezdeményezés. Igen, tehát tulajdonképpen az a lényege, hogy ki lehetőleg a saját környezetében, a saját területén gyűjtse össze, tartsa és használja a régi fajtákat. Hiszen ahhoz kötődik a néprajz az adott néprajz. Tehát, hogyha most azt mondom, hogy a Göcsei, vagy hogyha akárcsak itt van Kovolóci Lajos barátom, aki a pálinkának nagy tudója, ő ezt pontosan tudja, hogy Göcseiben nem hoz körtét. Én meg hozzá nem viszek törkölyt. Mert az én Göcsei tüskés körtémet ő nem tudja üdörelni, én meg se próbálom az ő törköly pálinkáját, mert jobb a termőhely. Tehát nem véletlen, hogy az adott különböző területeken, például, hogyha pálinkát nézzük, mindig azok a gyümölcsök, fajták alakultak ki, aminek legjobb a termőhely. Tehát nincs értelme idehozni mondjuk a barackot azokra a pseudoglei barna erdőtalajokra nyugati határszélre, mert úgyse lesz, el fog pusztulni. Tehát kialakultak évszázadok, vagy évezredek folyamán, kialakultak azok a hagyományok, például a gyümölcsészetben, megtalálta a régi emberek, hogy melyik a legjobb. Ez nagyon fontos, nyilván ezért nem kellett vegyszerezni se, mert részben nem metszette, tehát nagy fáván nőtt, megtartotta a koronát, a metszéssel nem vitte át a különböző kórokozókat, és optimumban voltak az adott gyümölcs fajták. A másik az, hogy ehhez tartozik a gasztronómiánk is. Az 1700-as, 800-as években még a magyar gasztronómia világhírű volt. Hihetetlen dolgokat lehet megtudni régi időknek a eljegyzéseiből. Például nem konkrétan a gyümölcshöz kapcsolódik, de az első írásos anyagunk egy erdélyi fejedelemnek a gombás lakomája, mint egy 34 gombafajtát használt föl ahhoz az egy lakomához, és mindegyiket különböző húsokhoz. De hogyha a gyümölcsöt is megnézzük, például a Göcseiben az a rétesalma, ami nálunk használtak, túl azon, hogy több mint negyed évig érett, tehát júliusban elkezdett érni, és szeptember végén még jócskán volt vagy termés,
de nem, az állagát megtartotta, nem szorítja össze. És amikor vége lett a étesalma szezonnak, akkor a gazdasszonyok ezt különböző módszerekkel lereszelték, illetve közben, és januártól júliusig is azt használták, mert azt mondták, hogy a másik nem jó. Nálunk csak akkor volt cseresznyés rétes, amikor az a fekete rétes cseresznye érett. Volt ott fehér is, piros is, ropogós is, de arra nem szerint ez nem volt jó. Csak az az egy, aminek kétségtelen egész más volt az íze. És sorolhatnám, tehát megvoltak, mindennek megvolt a gasztronómiában is a helye, és hogyha elmegyünk az Erdélybe, vagy elmegyünk a Felvidékre, éppen ezeket a csodákat más gyümölcsökkel, más formában nyomon tudjuk követni. És tehát az a fontos, hogy ki a saját fajtáit tartsa fel. Azt tartsa meg, és nyilván az volt akkor a cél, és ez nagyon jól működött, hogy lehetőleg olyan közösségi kerteket létrehozni, ami nem csak hogy megőrzi a fajtákat, hanem biztosítja az oltóanyagot. Megtanulni, oltani. Tehát legalább minél több, 1-2-3 vagy minél több oltó ember legyen az adott területen. Tehát tanulják meg az emberek ezt, hogy hogyan lehet szaporítani. És gyakorlatilag a régi tudást is visszahozva, visszahozni azokat a hagyományokat. Tehát a tündérkerteknek az a lényege, de persze nem a gyümölcsészetben, mindenben, hogy ezt a még megmaradt dolgainkat, amit még teljesen nem veszett el, ezt visszahozni a napi használatba. És az nagyon fontos, hogy nem mutogatni, hanem használni. Tehát azt megcsinálni belőle azt a gyümölcslét, azt a pálinkát és azokat a dolgokat, amit az öregapáink megcsináltak. És ugye, hogy nem csak a gyümölcsről van szó, annak idején idős Horváth Károly és utána az édesapja, az idős Horváth Károly és utána ifjú Horváth Károly a Muravidéken és a Göcsejben mintegy 13 000 névdal gyűjtött össze. Alig maradt fönn a Göcsejben néhány tucat mese, mert nem volt egy Horváth Károly összegyűjtötte volna. És azokat a meséket, amiket én még gyerekkoromban a nagyapámtól, nagyanyámtól hallottam, hiába keresem, már nem találom, mert nincsen. Tehát elveszett. Tehát mindenünk elveszik, hogyha nem gyűjtjük, és a tündérkerteknek is hát éppen a lényege, hogy lehetőleg egyrészt részrehozni a kertet, de a kert mentén létrehozni egy olyan közösséget is, aki ismeri a hozzátartozó gasztronómiát, tud legalább 1-2 ember oltani, szemezni, pálinkát főzni, mindent, ami ehhez tartozik, és át tudja adni ezt a tudatot.